A megyében eddig 25 ezer hektáron vetettek búzát, az idén azonban kisebb az őszi gabona vetés területe, mint tavaly ilyenkor volt. Közel 4 ezer hektárral vetettek kevesebb búzát a gazdák. Annak ellenére nem nő a búzavetési szándék, hogy a termény sokkal magasabb áron adható el, mint tavaly. A megyei agrárgazdasági kamara elnöke szerint azonban nem feltétlenül az árak játszanak meghatározó szerepet a vetés terület alakulásában. Valóban csökkent a terület, és a hajlandóság, illetve a vetési terület tervezettsége még nem mutatott ilyen eltérést, és én úgy gondolom, hogy ezt egyszerűen az okozza, hogy csapadékhiányos területeken gazdálkodunk most az utóbbi időben, illetve amit elvetettünk 2 héttel ezelőtt is, lássuk, hogy milyen egyenletlenül kelt ki, és sok gazdálkodó a tervezett területet se veti el. Rácz Imre szerint azonban még nem késtek el a gazdák a vetéssel. Egy csapadékos időjárás még nagyban segíthet abban, hogy nőjön a búza vetés területe. Ha most vetnénk el, lehet, hogy még sikeresebb vetés területhez jutnánk, mint amik egyenletlenül kell neki, de azért közeledünk a novemberhez, úgyhogy lassan azért vagy el kell vetni, vagy végleg lemondani a vetés területnek a bevetéséről, mert egyébként ha nem hó alatt fog majd kikelni, nem olyan időszak következik, egy száraz vagy, akkor valóban jobb, ha már elsevessük. Nem csak a megyében, hanem az ország többi pontján is csökkent a vetés terület. Az idén várhatóan 1,4 millió hektáron vetnek őszi gabonát.